Sziasztok! Titanilla vagyok, és ma ismét főzni fogok kedvenc segítőtársammal, az Ankas Room robotgéppel. Ma egy csodálatos receptet, a lisztmentes csokoládétortát készítjük el. A torta, hogyha nagyon-nagyon jó kislányok akartok lenni, akkor cukormentesen is elkészíthető. Én most a cukros változatot fogom preferálni. A mennyiség az körülbelül ugyanaz legyen a cukorból, illetve a cukorpótlóból is. Azzal kezdjük, hogy én egyébként azért szereztem be ezt a robotgépet, mert rendkívül lusta vagyok. Úgyhogy annál a résznél, amikor a csokoládé tortának a csokoládé hozzávalóját a vajjal vízgőz fölött olvasztgatom, meg keverem össze, na ezt a részt kihagyjuk, és én most megmutatom nektek, hogy hogyan lehet ezt megoldani kicsit hosszabb idő alatt, de nagyon-nagyon egyszerűen. Elmegyek vele, mármint a csokoládéval a mikróig. Mikróztam ezt a kis csokoládét. Nem szabad a teljes maximum erősségen működtetni a mikrót. Elég 500 watton, körülbelül 5-6 perc alatt szép homogén olvasztott csokink lesz. Beledobáljuk a csokoládéval, tehát 18 dekával egyező mennyiségű vajat, majd félretesszük, és elfeledkezünk róla. Most pedig nekiállhatunk a torta előkészítésének. 4 darab tojás sárgája megy a krémkeverőbe. Hozzáküldünk 2 egész tojást, és végül pedig beletesszük a rosztasságot, a 20 deka cukrot. Mint mondtam, ezt lehet egyébként mindenféle cukorpótlóval, eritlittel vagy egyebekkel helyettesíteni. És én szoktam még belerakni ilyenkor egy csipet sót, egy nagyon picit, és a legalacsonyabb fokozaton fogjuk keverni. A keverés közben belefacsarunk körülbelül 1 vagy 1,5 narancsot, ne legyen túl híg a massza, úgyhogy ezt folyamatosan figyelni kell. A csokoládé szépen lassan és lustán összekeveredett a vajjal, egész konkrétan a csokiba darabolt vajat a csokoládé felolvasztotta, és ilyen szép egynemű folyadékká vált. Nem kellett vízgőz fölött meg sehol kevergetni. Most a következő lépés az, hogy az egyébként cukorral összekevert tojást fogom belekeverni ebbe a vajas keverékbe. És amikor ez a massza is összeállt, illetve körülbelül nagyjából egynemű lett. Nem kell vele sokat foglalkozni egyébként, mert ez körülbelül így ennyi. Akkor belereszelünk egy kis narancshéjat. Mindenképpen kezeletlen héjú naranccsal kell dolgozni. Elbír egy egész narancs héjának a belereszelését is a tészta, akkor sem lesz rossz. De egy féltől már jó tömény narancsíze lesz. Egyébként szerintem a narancshéj és a narancslé együttes használata ad igazán narancsízt egy süteménynek. Ezt is összekeverjük, és most, amikor erre a pontra érkeztünk, felverjük a tojás fehérjét jó kőkemény habbá. Ugyanazzal a tállal dolgozunk, mint az előbb, annyi, hogy a krémkeverésről egy gyors mozdulattal átváltunk habverésre. Tojásfehérje. Egy csipet só. Közepes erősség. És mehet. Szép keményre verte az én drága ankám ezt a habot. Nincs is más. Következő lépés, ez a legutolsó, mielőtt a sütőbe raknánk a tortánkat. Összekeverjük a habbal a csokoládét, először egy pici habot teszünk bele, erős nagy mozdulatokkal összekeverjük.
és amikor úgy látjuk, hogy egy egynemű krémet hoztunk létre, akkor beletesszük, Anka lapát tökéletes segítség lesz, akkor beletesszük a habnak a maradékát, ezt már nem kell és nem is szabad darabolni, hanem ezt már egyben kell beletenni. Ezt beledolgozzuk a krémbe teljes egészében. Sikerült egynemű habot varázsolnom a csokoládés tojásos narancs és a tojáshab keverékéből. Nincs más hátra, mint egy szépen kivájazott tortaformába önteni. Lehet ez a 25 centis tortaforma is, de egyébként használhatunk kisebbet, és ez esetben magasabb lesz. Mindenképpen úgy lesz egyébként, hogy nagyon fel fog jönni a rengeteg tojás miatt a közepe. Ettől nem szabad megijedni, ettől ugyanolyan finom lesz a sütemény, és aztán attól sem szabad megijedni, ami utána fog történni, nevezetesen, hogy a közepe össze fog esni, de majd arra is mutatok egy jó kis trükköt. 180 fokos előmelegített sütő 30-35 perc tűpróbáig. A sütemény már a sütőben, és az élénk csokoládé illat száll. Mindeközben kihasználom az időt, hogy verjek egy kőkemény habot Ankával, fél liter tejszínből, ezzel fogom majd díszíteni a csokoládétortát, és hát nem csak díszítem, hanem amint mondtam, a kicsit belső közepét fogom majd vele kipótolni, úgyhogy jól is fog kinézni, meg el is rejti azt, ami a lisztmentes csokoládétortának az egyik legnagyobb hiányossága. Teljes fokozatra kapcsolok, és legalább 5 percre szükségem lesz. ...33 perc sütési idő és egy mélyreható tűpróba után úgy döntöttem, hogy a csokoládétorta elkészült. A formában hagyom kihűlni, és ezt követően díszítem majd tejszínhabbal és eperrel. Kihűlt a csokoládétorta, én megszabadultam a kötényemtől, és most már aztán valóban az utolsó simítások következnek, de szó szerint. Ahogy látjátok, ez a csokoládétorta, hogyha 25-28 cm-es formában készítjük, akkor körülbelül ezt a vastagságot fogja elérni. Ha kisebb formát használtok, 18-23 cm közöttit, akkor értelemszerűen ennél ezekkel az arányokkal, ennél magasabb, vagy akár kétszer ilyen magas is lehet majd a tortátok. Nézzük az utolsó simításokat. A már korábban felvett tejszínhabot csak úgy rusztikusan rásimítom a torta tetejére. Van a torta tetején egy ilyen kis bemélyedés, ahol egy kicsit így összébb ment a tortánk. Ugye a tojás ez nem tud azért, tehát hiába emelkedik magasra, nem tud sokáig úgy maradni. Ezt kihasználván belesimogatunk egy kis tejszínhabot. A mennyiség ízlés kérdése, én imádom. Nem kell vele sokat vacakolni, meg szépen elsimogatni se. És mivel most már az eper szezon kellős közepén vagyunk, kidíszítjük a tortát. A mennyiség megint ízlés kérdése, én ezt is imádom. Az utolsó simítások után is elkészültünk. Nincs más hátra, mint a tálalás. És akarjátok tudni, mi a szuper jó a vékonyra sütött csokoládétortában? Amiben ugye nincs liszt, hogy hatalmas szeretet is lehet belőle vágni, anélkül, hogy lelkiismeretfurdalást kellene éreznem. Így aztán én egy nem mindennapi méretű szelettel lepem most meg magamat, és egyben bemutatom nektek is, hogy hogyan néz ki ő. Most pedig megkóstolom az elkészült süteményt, és elmesélem nektek, hogy milyen lett.
Van benne egy enyhe narancsos íz, tel is tele tömény csoki ízzel, és ehhez a tejszínhab és az eper tökéletes párosítás. Örülök, hogy velem voltatok ma is. Kommenteljetek ehhez a videóhoz, és hogyha osztottok ebben a süti szeretetemben, akkor kérlek osztatok meg velem egyszerű és könnyű süti recepteket, amit az Ankarsrum robotgéppel én is gyorsan el tudok készíteni. Köszönöm szépen még egyszer, hogy néztetek, sziasztok!